Szavaztok, itt a vártba várt 2.0-ás videó, a motivációs kisfilmem a gyúráshoz. Na gyerekek, ha elkezditek a szigorú test kialakítását, fontos, hogy higgyetek magatokba. Higgy magadban, te hitvány szar! Mert csak akkor lesz belőled ember, úgy, mint én vagyok. Figyelj, kezdjünk! Az a kurva hétszer. Amikor már kellő önbizalmad van, nyomhatod egy kézzel is. És mikor már tisztára olyan testet elérsz, mint az enyém, kéz nélkül is sikerülhet. Szóval, ne felejtsd, higgy magadban, te hitvány szar, és elérheted a kreatin és a fehérje segítségével. Fogod a kreatint, belövöd, Na most kell. Lett volna. azután jön a fehérje. Ez a fehérje. És szigorú lesz a tested, olyan, mint az enyém. Kis feszítés, kicsi leszi, mert enélkül lehet élni, de nem érdemes. Szigorú a test, mint a bal kettes kanyar a rallin. Gyerünk gyerekek, gyúrjatok, mert a csirkelába a húslevesbe való vasárnap. Spongyabokból meg már elég szaladgál a mesevilágba. Gyúrjál keményen, úgy, mint én. Yeah!